Mi a fokozott biztonságú elektronikus aláírás, és mi a minősített, mi a kettő közötti különbség? Korábbi videóban már beszéltem arról, hogy ami se nem minősített, se nem fokozott, hanem úgynevezett egyszerű elektronikus aláírás, az a jogvilágában nem sok mindenre jó, bizonyító ereje önmagában nincs. Tehát, hogyha azt szeretnénk, hogy a dokumentumunk, amit elektronikusan aláírtunk, azért az úgy valamire jó legyen, akkor legalább fokozott, de inkább minősített elektronikus aláírásra lesz szükségünk. Viszont mi a különbségek között a kettő között? Fokozott biztonságú elektronikus aláírásnál vannak olyan meghatározott feltételek, amiket az eIDAS rendelet, egy egész EU-s szinten irányadó rendelet meghatároz. Ezeknek meg kell felelni, viszont ez nagyon sokféle módon teljesíthető. Azon múlik alapvetően, hogy fokozott vagy minősített elektronikus aláírásról beszélünk, hogy van-e minősített elektronikus aláíró eszközünk, például ez a kis token, ami itt nálam van, ami egy kis USB stick laptopban, számítógépbe dugható, vagy van-e plastikkártyánk, ami bankkártya formátumú. Most már olyan minősített aláíró lehetőség is van, ahol egyikkel sem kell rendelkezni az aláírónak, hanem csak a szolgáltatónál van egy minősített aláíró eszköz, egy olyan hardware, amiben ezeket az elektronikus aláíráshoz kapcsolódó kulcsokat kezeljük. Nekem, mint felhasználónak csak egy mobiltelefonra van szükségem ahhoz, hogy megkérjem a szolgáltatót, hogy azt az aláíró kulcsot, amit saját magánál tárol, azt nekem az aláírási folyamathoz úgymond elővegye. Ehhez elég egy mobiltelefon. Tehát van-e minősített aláíró eszköz? Ha van, akkor valószínűleg minősítette aláírásról beszélünk. A másik nagyon fontos faktor, hogy volt-e személyes azonosítás, mielőtt megkaptam a tanúsítványomat. El kellett zarándakolnom a szolgáltató székhelyére, be kellett mutatnom az igazolványaimat, ott összenézték, hogy én vagyok-e én. Vagy, és most már erre is van lehetőség, volt egy videós azonosítás, aminek keretében fel kellett mutogatnom az okmányomat, azon ellenőrizték a biztonsági jegyeket, hologramot, stb. Ez a legnagyobb biztonság, amit az elektronikus aláírás világában szerezhetünk. Az eszköz, amivel aláírok, egy tanúsított, minősített aláíró eszköz, másrészt, mert a szolgáltató ellenőrizte, hogy én valóban én vagyok. Fokozott biztonságú aláírás esetén nincsen személyes azonosítás, mind műszakilag, mind pedig jogilag egy alacsonyabb szintű biztonsági szintet képvisel a fokozott biztonságú e-aláírás. Melyiket választam? Jogi szempontból az a lényeges, hogy az Európai Unió rendelete, ami az e-aláírás témáját egységesen szabályozza, csak a minősített e-aláírásnak adja meg azt a joghatást, hogy a kézi aláírással azonos. A fokozotthoz már nem társul ez a szintű joghatás. Nincs az egész EU-ban azonos ereje egy fokozott biztonságú e-aláírásnak. Tehát, hogyha azt szeretnénk, hogy külföldön is felhasználható legyen a dokumentum, amit aláírtunk, és szeretnénk az úgynevezett teljes bizonyítóerőt, akkor minősített e-aláírást kell választanunk. Tehát, ha a legmagasabb jogi és a legmagasabb műszaki biztonságra törekszel, akkor válaszd a minősített elektronikus aláírást. Ha szeretnél többet megtudni az elektronikus aláírás témájáról, nézd meg a többi videónkat is, iratkozz fel a YouTube csatornánkra.